Sziasztok! Ha egy fél évvel ezelőtt nekem valaki azt mondja, hogy én aksis pumpát fogok venni, akkor minimum kinevetem. De az utóbbi időben annyi kereket kellett pumpálnom itt a ház körül, hogy amikor bementem a Lidlbe és megláttam, hogy akcióban van ez a Crivit vagy Crivit márkájú aksis pumpa, akkor úgy gondoltam, hogy teszek vele egy próbát. Nem is húzom tovább az időt, nézzük meg, hogy mit tud. A Lidl-ös non-food termékekkel kapcsolatosan nekem nagyon pozitívak a tapasztalataim, úgy gondolom, hogy árérték arányban elég jók, és amit adnak rájuk 3 év garancia, az szerintem egy elég jó biztonságot nyújt, biztonságérzetet nyújt, hogyha bármi probléma van a termékeikkel, akkor azt úgymond lehet javítatni vagy cseréltetni. Ezért is vettem meg ezt a márkát, láttam már, hogy többféle márka kínál ilyet. A Xiaomi-nak volt ez a nagyon ikonikussá vált kis aksis pumpája, ami engem igazából annyira nem nyűgözött le akkor, amikor az piacra került, de most, hogy ezt így megláttam, igazából elgondolkodtam rajta, hogy lehet, hogy mégis érdemesebb a manuális pumpát leváltani erre. Nos, hogy mit is tud ez a kis szerkezet? Egy műanyag házas dologról van szó, jól látható módon az oldalára van csatlakoztatva ez a kis egyébként nagyon jó minőségűnek ható, ilyen szövetbevonatos tömlő, amivel tudjuk fújni a kerekeket, illetve egyéb dolgokat. Alapvetően autószelepes a kialakítása, ide kell feltekerni magát a tömlőt, és utána lehet a szelepre csatlakoztatni. Van rajta egy picike kis ledes lámpa is, hogyha esetleg sötétbe vagy este kéne megkeresni a szelepet, akkor ezzel tudunk segíteni. USB-C-n keresztül tölthető, ugyanakkor ez powerbankként nem üzemel, tehát aksiból nem tudunk kivenni úgymond áramot, de USB-C portja van, és ez szerintem nagyon jó a mai világban. Úgyhogy 4000 mAh 3,7 voltos aksia van, ezzel üzemel, ez nem cserélhető aksis, ez bele van építve, a hátulján látunk némi szellőzőnyílást, itt is elől is, ahol a pumpa rész van, látunk szellőzőnyílásokat. Ami kialakítását tekintve még praktikus, hogy a hátulján ezt a műanyag panelt levéve, itt tudjuk tárolni azokat a tartozékokat, ami az egyéb szeleptípusokhoz való, tehát mondjuk a matracfújó tűt, illetve a lasztifújó tűt, valamint a Presta átalakító is itt találjuk, amivel a sima szelepeket tudjuk fújni, illetve magát az USB-C kábelt is ide tudták belegyömöszölni, úgyhogy ez itt van így egy ilyen komplett kis csomagba. Kialakításában és ezekben a funkcióiban kísértetiesen hasonlít a Bosch Easy Pump nevezetű hasonló rendeltetésű termékéhez, úgyhogy ez is valószínűleg ennek egy ilyen terméknek a koppintása lehet, jó árasított változatban. Az árát tekintve annyira azért nincsen jó árasítva, mert 15.990 forintba került, amiért azért egy kicsit húztam a számot, de úgy gondoltam, hogy ha 3 évig kibírja és tényleg elég sok kereket fel tudok vele pumpálni, akkor még jó is lehet. Illetve be lehet tenni a kocsiba is, és ilyen vészeseti pumpának ott is lehet használni, mivel ugye autószelepes. Specifikációit tekintve 10,3 bárt tud, és 15 liter per perces légszállítása van. Ez előre vetíti azt, hogy mondjuk egy nagyobb méretű keréknél, nagyobb méretű guminál azért kell idő, hogy ezt felpumpáljuk, és ezt egyébként be is bizonyította, ezt majd látni fogjátok. De nem is igazából nagyméretű kerekekhez, tehát nem traktorguminak a fújásához lett ez kitalálva, hanem az rendeltetését tekintve is rá van írva, hogy mobil kerékpárpumpa akkumulátorral. Egyébként a manuális verzióját már évek óta használom, ez is tökéletesen teszi a dolgát. A működése az pofon egyszerű, szerintem aki már használt gombbal működő telefont, az tudja használni ezt is. Piktogramos kijelzése van,
aksi töltöttséget látjuk rajta, illetve 4 előre beállított értéket lehet látni. Itt ugye egy autó, egy motor, egy bringa és egy lasztinak a piktogramja jelenik meg. Ezek az értékek szabadon változtathatóak, és ami nagyon pozitív, hogy ezt a készülék el is tudja menteni. Tehát most, hogyha abból indulok ki, hogy nekem mondjuk van 2 kerékszettem, akkor simán meg tudom azt csinálni, hogy az egyik kerékszethez egy guminyomást állítok be, a másik kerékszethez egy másik guminyomást állítok be, és akkor nem kell mindig a plusz-minusz gombokkal mahinálnom, hanem egy előre beállított értéken csak odalapozok, hogy mondjuk a bringa az 1-es, mondjuk most 76,5 PSI volt beállítva, és akkor azt tudom egyből fújni. Amennyiben beállítottuk, hogy melyiket szeretnénk, egyszerűen csak megint megnyomjuk ezt a bekapcsoló gombot, és akkor elkezdi fújni a kereket, és amikor elérte a kívánt nyomást, akkor megáll ugye a pumpálás. A menügombot hosszan megnyomva pedig magát a mértékegységet tudjuk változtatni, ugyanis tud PSI-t, bárt, kilopaszkált és kilogramm per négyzetcentimétert fújni. Úgyhogy ez is egy nagyon jó dolog azoknak, akik mondjuk nem PSI-ben, hanem bárban szeretnék mérni a nyomást. Az első teszt során, amit végeztem, leengedtem ennek a görbűs kerekemnek a gumiát, teljesen kiengedtem belőle a levegőt, 0 bár volt benne, és a nyomásmérő szerint is 0 bár volt benne. Ezután beállítottam, hogy 5 bárra fújjuk fel a kereket, és elindítottam. 1 perc és 5 másodperc, 10 másodperc között, tehát ilyen 1 perc, 10 másodpercen belül fújta fel ezt a 25-ös gumit 5 bárra. Úgyhogy ennyi légszállítást tud. Úgy gondoltam, hogy ez a legvékonyabb kerekem itthon, tehát ezzel teszek egy próbát. A másik teszt, az pedig egy nagyobb falat volt neki, ugyanis egy 16-os téli gumit, egy autó kereket leengedtem 1 bárra, és innen fújattam fel vele 2,5 bárra. Nos, itt jött ki az a szűk keresztmetszet, miszerint 15 liter per perc a légszállítása ennek, és ez az oka annak, hogy ezt már nagyon lassan tudta teljesíteni. Egyébként megnéztem több hasonló terméknek a tesztvideóját, és ezek alapján egyébként nem maradt alul ez a szerkentyű. Összességében 10 perc, 20 másodperc alatt tudta az 1 bárra engedett kereket 2,5 bárra felsziszenteni. Úgy gondolom, hogy egy sima lábpumpával is azért el lehetett volna vele gimnasztikázni egy darabig, míg azt az ember felfújja. Minden esetre a kocsiban elfér, és úgy gondolom, hogy ez be is fog költözni a kocsiba, hogyha megyünk valahova utazni, akkor jó, hogyha kéznél van egy ilyen pumpa. Akkumulátor kapacitásáról, amit el tudok mondani ez idáig, a második tesztem során, amikor ugye felfújtam az autónak a kerekét 2,5 bárra, akkor fullra töltött akkumulátorral kezdtem el, tehát akkor vettem le a töltőről. 4 szegmenses az akkumulátor kijelzése, ebből a 4 szegmensből 2-t emésztett fel a kijelző szerint a keréknek a felfújása, úgyhogy úgy gondolom, hogy egy 2 kereket azért fel lehet vele sziszenteni, 2 autókereket, nyilván bringa kerékből sokkal több kijön ebből. Ami negatívuma esetleg az a hangja, rettentően hangos, rá is van írva, hogy 85 decibel. Nem tudom, hogy mennyire adja vissza a kamera, illetve a mikrofonnak a hangja, de eléggé hangos. Talán ami még esetleg lehetne jobb, ez jó ez a tömlő, amit adnak hozzá, de lehet, hogy bringához jó lenne egy ilyen rázárós verziójú vég, tehát ez a fajta típus,
ezt lehet, hogy én jobban szeretném használni. Ugyanis a Presta szelepnél ott elő szokott fordulni az, illetve találkoztam már ilyennel, hogy az átalakítót, hogyha rácsavarjuk, akkor visszacsavaráskor magát a szelepmagot is kiszokta néha tekerni, és akkor igazából elszökik a levegő, tehát akkor megint ugyanott vagyunk. Úgyhogy azzal van némi cseszkődés, de odafigyelve vagy ésszel használva egyébként működik. Meg hát lehet, hogy az árán lehetne egy kicsit finomítani. Nyilván ilyen AliExpressen itt-ott biztos, hogy meg lehet kapni ennek valamilyen egyszerűbb verzióját, vagy meg lehet kapni hasonló verziót olcsóbban. Engem inkább ez a biztonsági játék vezetett arra, hogy én a Lidl-ben vegyem ezt meg. Ugye mondtam, ez a 3 év garancia szerintem elég jó. Ennek ellenére nem mondom, hogy a manuális pumpát azt nyugdíjazni fogom, de minden esetre egy tök jó megoldás ez. Lusta pumpa igazából mindenkinek, aki nem szeretne sokat bíbelődni a pumpálással, és egyszerűen szeretné a megfelelő nyomást beállítani. Hát most ez a kis bemutató videó teszt ennyi lett volna. Remélem, hogy tudtam valami hasznosat mondani megint. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és hogyha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Ezzel is segítitek ennek a csatornának a működését. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!